Az Óvisuli Egyesület az egyik főszervezője a Mi Karácsonyunk című programnak, amelyet hagyományteremtő szándékkal kezdtünk el szervezni, hiszen Nagyváradon nem volt egy olyan pont, ahol magyarul énekelhettünk, magyarul készülhettünk az ünnepünkre. Több civil szervezet csatlakozott a kezdeményezésünkhöz, úgy, mint a Rákóczi Szövetség vagy az Összefogás Nagyváradért Egyesület, de ugyanakkor mellettünk van a Nagyváradi RMDSZ és a Bihar megyei RMDSZ nőszervezet is. Nagyon fontos, hogy példát mutassunk, hiszen ezáltal, hogy több egyesület, politikai szervezet szervezi a Mi Karácsonyunk programot, ezáltal is látszik azt, hogy összefogással együtt tudunk lenni itt Nagyváradon, a mi terünkön, együtt tudunk énekelni, az ünnepünkre hangolódni.